Néhány napja készült csak el a járda a szekszárdi szőlő közben. A beruházáshoz szükséges pénzt a Paksi Atomerőmű térségfejlesztési alapítványától nyerte az önkormányzat. A körzet önkormányzati képviselője azt mondja, régi vágyuk volt a helyieknek a szilárd burkolat itt. Ugyanúgy, mint innen néhány száz méterre, ahol szintén tudtak fejleszteni a kapott forrásból. A másik járdaszakasz itt a körzetben 130 méter hosszan a Major utcával létesült, az is egy hasonló, mint ez, kálszegéllyel betonsimított járda, sima, lehet látni itt a képeken, hogy ez jó minőségű járda. A pályázati támogatásból a megyei jogú város egy másik részén is sikerült járdát kialakítani. A Mecsek utcában is van egy 113 négyzetméter, körülbelül 94 méter hosszú, ami már balesetveszélyes volt, és annak is a felújítása megtörtént. A rendelkezésre álló forrásból még több millió forint megmaradt, ezért várhatóan hamarosan újabb járdaszakasz újul meg majd Szekszárdon.